Pécsre a Hunyadi János bemutatkozó kártyáját, mint a kártyára az igaz állításokat. Játék a tanulás. Ez a jelmondata a 2016-ban indított okosdoboz interaktív oktatási felületnek, amely most 600 kérdés sorral bővült. Közel 50 külhoni gyakorló pedagógust vontak be a fejlesztési munkába, aminek köszönhetően az ingyenes felület ma már ezzel a tartománnyal kiegészítve érhető el. A sajtótájékoztatón, ahol elsőként került bemutatásra ez a fejlesztés, Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője elmondta, hogy ezzel a feladattal munkájának mindkét aspektusa összeért, hiszen egy olyan fejlesztésről van szó, melyben jelentős szerepet vállalnak a külhoni magyar oktatás képviselői, valamint a nemzetpolitikai államtitkárság kollégái. A járvány idején azt vették észre a fejlesztők, illetve azok, akik az okosdoboz kialakították, hogy egyre több feladat megoldás jön határon túlról. Először csak 5%-nyi körül, most már több mint 10%. És innen is jött az ötletük, és kerestek meg bennünket, hogy ezt a fejlesztést csináljuk úgy meg, hogy még inkább vonjuk be a határon túli magyar pedagógusokat, illetve gyerekeket, felhasználókat, mégpedig úgy, hogy az adott régiókra vonatkozó feladatok is jelenjenek meg. A továbbfejlesztett okosdoboz interaktív tanulási felület a kor minden elvárásának megfelel. A jelenlegi adatok szerint már több mint 46,5 millió megoldott feladatnál tart a digitális oktatási felület. Az élményközpontúság, az alkalmazhatóság, a maradandó tudás megszerzése volt az elsődleges cél a tankönyv független digitális taneszköz megvalósítása során, hangsúlyozta Szűcs Dóra ügyvezető. A feladatoknak a gerince, mindig azt szoktam mondani, ez a mindenkori nemzeti alaptanterv. Tehát a témaköröket mindig az alaptanterv határozza meg, és egy nagyon nagy csapattal dolgozunk együtt, igazából az első 14 ezer feladatnál 200 tanárral dolgoztam együtt. Az elmúlt időszak rávilágított arra, hogy szükség van az okosdobozra és az ehhez hasonló felületekre, ami az online tanulásban ismétlésben lehet a diákok segítségére, akár felnőtt felügyelet nélkül.